Védekezésben nem csak Baranya vármegyéből, hanem érkeztek hivatásos tűzoltók Bács vármegyéből, Somogyból, illetőleg Tolnából is. Ők is részt vesznek itt a védekezési munkálatokban. A jégeső károsultjait a református szeretetszolgálat munkatársai is segítik, ételt és italt biztosítanak a dolgozóknak. Segélyszállítmányt is indítottak szombaton délelőtt Budapestről, tetőléceket, tetőfóliát, szegeket és darázsírtót is felpakoltak a teherautóra. Délutánra pedig már meg is érkezett a 2,5 millió forint értékű segítség. A reformátusok gyűjtést is szerveznek, hogy a későbbiekben tetőcserepekkel tudják támogatni a házak helyreállítását. Munkájukat a 1358-as szám hívásával lehet támogatni, adományozni pedig a Szeretetszolgálat honlapján lehet. Természetesen ilyenkor a nehezebb sorsú embereknek, adott esetben biztosítással sem rendelkező lakosságnak nem csak a tetővel van probléma, hanem a beázott ingatlanokkal is. Ezért tisztítószereket, tisztálkodási szereket, higiéniai termékeket, illetve tartós élelmiszereket hoztunk magunkkal. A reformátusok segélyszállítmányt vittek Nagyecsetre is, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei településen